Sziasztok, ez itt a Kanapészörny, benne a három legjobb CGI szereplővel filmes fronton. Itt kizárólag a látvány és az életszerűség számít, illetve az, hogy milyen típusú lényt valósítottak meg. Számomra az e-féle elemek a legfontosabbak egy látványfilmet illetően, és szerencsére a mai napig elég sok CGI szereplő, illetve lény született meg az idő folyamán. Vannak persze, amik felett már sajnos eljárt az idő, ilyen például a Jurassic Park 2-nek a dínói, ha lényekről van szó. Viszont ha a szereplőket kell a képernyőre tenni, akkor a CGI-ból mindig kiszokták hozni a maximumot, illetve azt, hogy a technika mire képes a korszakot illetően. Ennek fényében elég nehéz volt megcsinálni ezt a listát, de végül megszületett ez a top 3. A harmadik és egyben sereghajtó az Avatar Jake Sully-ja. Ide sorolhatnák szinte az összes navit is Jake-kel együtt, de végeredményben a főhősre ment el a legtöbb költség, valamint a legtöbb idő is. Ő akciózott a legtöbbet, és vele lőtték el a legmunkaigényesebb húzásokat, mint a gyümölcsbe harapás. Olyan, mintha igazi lenne a hős, és hát semmit se fakult az idő folyamán. Akár most is ki lehetne adni ezt a filmet, ami azt jelenti, hogy az itt lévő CGI-ok kortalanná változtak. A második helyezett Brad Pitt öregsége a Benjamin Button különös élete című filmből. Habár nem az egész testét adta a karakterhez, amikor nagyon öregként volt látható, illetve akkor, amikor nagyon fiatalként, ettől függetlenül az arcát, a reakcióit, a mozzanatait, azt ő adta. Ezek pedig mind színészi alakítások voltak, egyrészt ezért lett ilyen jó Benjaminnak az arca, a másik a költségvetés, ami mind a hősünk arcára ment el. Az emberi CGI mindennél költségesebb, a film nagyja pedig ebből készült. És bizony vannak olyan jelenetek is, amiket nem hinnék, hogy CGI-jal készültek, annyira élethűek lettek. Az első helyezett Gollum a Hobbit első részéből. Tudjuk, hogy nagyon-nagyon drágák a Hobbit filmek, az első rész költségének a nagyját pedig bizony Gollum vitte el. Őt a Gyűrűk urában kortalan látványnak csinálták meg, de a Hobbitban fokozás történt. Gollum aprólékosabb mozdulatokat és mozzanatokat produkál, az emberi bőr kinézete, amit pedig a Hobbitban láthatunk, az minden eddigi CGI-os emberi bőr kinézetet felülmúl. Itt is fennáll az emberi CGI-nak a nehézsége, de hogy egy pillanatra se éreztük a spórolást, az azért jelent valamit. Nem kétséges tehát, hogy miért Gollum lett az első helyzet, hiszen őt gyakorlatilag lehetetlen felülmúlni. Ha nektek is megvan a listátok a top 3 CGI szereplőről, azt osszátok meg kommentben a videó alá. Illetve arra is feleljetek, hogy ti adtatok-e volna Oscar-díjat Brad Pittnek, Benjamin Buttonnak a megformálásáért. Ez volt a Kanapészörny, benne a top 3 CGI szereplővel, találkozunk a legközelebb jalkolomkor. Addig is hellóztok! Ha tetszett a videó, lájkolj, kommentelj és iratkozz fel, és keresd a csatornát a további tartalmakért.